10 éves a Kiviszán, az egészségtudatosok szolárium hálózata. 10 év alatt 50 szalont nyitottunk Magyarországon és számos európai országban. Ennyi helyre sikerült elvigyük az egészségtudatos szolárium kultúrát, a bioszolárium lehetőségét. Hogyan is lehetne méltóbban megünnepelni ezt az alkalmat, mint hogy kivesszük a részünket az általános társadalmi felelősségvállalásból. Úgy döntöttünk, hogy az Apró Nép Alapítvány munkáját segítjük. Nagyon fontos munkát végez ez a szervezet. Az Apró Nép Alapítvány a gyermekek megsegítésére 1991-ben alakult, közhasznú alapítvány, abból a célból jött létre, hogy a beteg gyermekeknek segítsen az élet minden területén. Fő célkitűzésünknek a kórházi gyermekbetegeknek a segítését tűztük ki célul, ami egyrészt a műszerek vásárlásában, másrészt a beteg gyermekek környezetének a javításában nyilvánul meg, illetve élménytáborokat szervezünk részükre. Utóbbi év legnagyobb beruházása egy videó EEG készülék volt, ami a legmodernebb ellátást biztosítja az epilepsziás gyermekeknek. Az epilepsziás gyermekek egy része gyógyszeresen nem állítható be, lehetőség van ma már műtéti megoldásra. Ehhez a kivizsgáláshoz az szükséges, hogy 9 napon keresztül egy ilyen bonyolult készülékkel monitorozzák a gyermekeket, és akkor így lehet meghatározni, hogy a műtétet hol kell elvégezni. Ezen kívül a aktív gyermekosztály ellátásában nélkülözhetetlen műszereket, mint infúziós pumpa, monitorok, inhalátorok beszerzését végeztük. A kórházban működik egy mozgásszervi és neurológiai rehabilitációs osztály. Azt kell tudni, hogy ezeknek a gyermekeknek a fejlesztése nagyon komoly műszereket igényel, nagyon bonyolult, egyedi gyártású műszereket, amit tényleg a kórház saját erőből nem tud megvásárolni. Ennek az osztálynak nagyon sok ilyen mozgásjavító, fejlesztő műszert vásároltunk. Mi egy életmentő koraszülött monitor megvásárlásához fogjuk hozzásegíteni az alapítványt, amely a Szent János Kórház koraszülött osztályán fog üzemelni. Ez a műszer egy többfunkciós monitor. Ez azt jelenti, hogy olyan készülékre lenne szükségünk, ami a nagyon kis súlyú koraszülötteknek az észlelésére alkalmas. Nem csak a pulzusszámot tudná mérni, hanem vérnyomást és oxigén ellátottságot. Ezek a kissúlyú újszülöttek szerencsére egyre nagyobb számban felnevelhetők, de az élet kezdeti szakaszában életfunkcióik nagyon labilisak, tehát a folyamatos észlelés az rettenetesen fontos, sokszor életmentő, hogy időben észrevegyük azt, hogyha valamilyen működésükben zavar keletkezik. Kampányunkban minden megvásárolt Kiviszán termék után a termék értékétől függően 100, illetve 200 forintot juttatunk el az alapítványnak. Vonatkozik ez az összes Kiviszán termékre, az összes Kiviszán szolárium kozmetikumra, a Kiviszán általános kozmetikum családjára, tusfürdőire, testtápolóira, arclemosóira, a Kiviszán étrendkiegészítő családjára, a fogyókúrázóknak szánt turmixra, a testsúlykontroll és az energiakapszulára egyaránt. A terméken elhelyezett igazoló matrica jelöli, hogy az adott termék árából milyen összeg jut az alapítványnak. Arra buzdítunk mindenkit, hogy Kiviszán termékeket válasszanak, hiszen a magas minőségű termék használaton túl részeseivé válnak egy nemes cél megvalósításának.